De mi tudjuk, hogy hol húzódik, és ez a legfontosabb. Egészen de között nem tudta megtartani a labdát. Agresszív ez a Román-fiú, nagyon nehéz lesz. Lehet látni a helyezkedéseket. Nem igazi vámpír. Az átváltozás nem fejeződött be. Bárhová megy, 20-30 ember vagy még több rögtön köré gyűl. A pewności mniej niż zero. What kind of music do you like? A bit of everything, but... Nějaký konkrétní nabídky třeba dostanete, ne? Po vystoupení Psaníčko, já bych... Tabulku světového šampionátu o 29 bodů. A tentokrát mu... Zápas na 12 kol o interkontinentálního šampiona v Křižově. Šlo ani jara. Nastúpil som s druhým baníkom. Kritérium udržateľnosti a ten Eurostat skutočne Zletovo 15 milioni dolari godišnjo, Toranica 10 milioni.